Nagyon jó, és akkor már fel is teszem azt a kérdést, hogy milyen okai vannak annak, hogy az ateisták nem tudnak úgy egyesülni, mint mondjuk összefogni, mint mondjuk a vallásos emberek. Tehát miért nem tudnak egy közös álláspont mentén összefogni, ami lehetne az, amit az elején megfogalmaztál, vagy megfogalmaztatok, hogy az antiteizmus tulajdonképpen, mert hiszen ebben viszont egyetérthetünk. Ugye rögtön, amikor mondtad, hogy definitíve mi az ateista, akkor ebben te minden ateista föl tudna talán sorakozni, de akkor miért nem tudnak tevékenyen összefogni? Miért nem, amit rögtön meg is cáfol ez, hogy itt ülünk. Kicsit lássuk be, ugye? Rögtön meg is cáfolja, mert lám, mégiscsak össze fognak tudni, de így természetesen nagy tömegekről van szó. Tehát miért nem tud az ateizmus az olyan lenni, mint mondjuk a vallások? Tehát, hogy azt mondjuk, hogy ateisták egyesülnek valamiben. Ugye az alapvető probléma, hogy az, hogyha valaki ateista, az egyetlen egy pozíciójáról fogalmaz meg valamit. Hogy nincs meggyőződve Isten létezéséről, vagy Istenek létezéséről. De minden egyéb más kérdésben akármi lehet. Így van, és nem értenek egyet, igen. Hogyha mondjuk nézzünk egy keresztény felekezetet, ahol tulajdonképpen ki van adva, hogy mit kell fogadni, ezen doktrinák mentén kell gondolkodni, ezeket kell elfogadni, ott persze, hogy tud lenni egy egység, mert olyan emberek fognak bele tagozódni, akik pont ezeket az értékeket tudják magukénak. Na, akkor megvan a megoldás. Írni kell egy ateista bibliát. Mától ebbe hisz minden ateista, és kész, mert csak ez lehet. És akkor lesznek ilyen ateista szekták. Miért? Hát nézd, akkor joggal leszünk a vallás témakörén belül, nem? Hát akkor gyakorlatilag megegyezik vele. Egy antivallás. Igazából csak egy új ateista vallás lenne. Így, egy új vallás lenne. Így csak van, nincs benne Isten, de van valamiféle... A nem Isten. Az Isten nem létezése. Ez lenne a hitünk alapja. Én dúdista, hogyha megvan a Big Lebowski, a Nagy Lebowski, a főszereplő a Dude volt, és én dúdista priest vagyok, tehát a dudism a vallás, és erről van is egy oklevelem, és a legfontosabb az, hogy semmi, tehát amit kell csinálni, az, hogy semmit ne csinálj, az a lényeg. Igen. Ez remek. Meg Voltaire is lehet az ember, mert minden jó úgy, ahogy van, műveljük kertjeinket, és egyébként meg a világ hadd folyam maga útján, mert az úgy tökéletes mindig, ahogy van. Egyébként viszont azt mondanám, hogy lehet, hogy annyiban lehet, hogy megkérdőjelezném azt, hogy tényleg nem tudunk összefogni. Én azt látom, hogy először is azért most már egy ilyen 10 jó pár éve van ugye a 4 lovas, a Four Horsemen, a Sam Harris, Christopher Hitchens, Richard Dawkins, Daniel Dennett, azt hiszem ők 4-en, Christopher Hitchens már nincs velünk, de ők például nagyon kemény munkát tettek, ahogy mentek vitázni, könyveket írtak, előadásokat tartottak. Mit értek el? Mi változott a világban? Mondok példát. No. Tehát rám az ő munkásságuk nagyon hatott. És nagyon sokat úgy, hogy eleve úgymond az ő oldalukon, vagy alapvetően ateistaként, de ahogy mondtam, én ezzel az ateizmussal semmit nem kezdtem, én úgy voltam, hogy mindenki azt gondol, amit akar, és én tőlük tanultam meg azt, ők nyitották fel a szememet az ügyben, hogy hűha, ennél nagyobb baj van a világban, nem lehet csak úgy elmenni a sok disznóság mellett, és ilyen szempontból ez egy nagyon fontos. Tehát engem például ilyen szempontból edukáltak, és valószínűleg sokan vannak, akik így vannak ezzel. Na, ezt mondjuk jó hallani. Mondjuk én is hasonlóan jutottam el oda, ahova, meg hogy csinálom most ezt a csatornát, meg mindent. Uh-huh. Mondjuk én elsődlegesnek Matt Dillahuntit jelölném meg. Én az ő munkásságát nagyon elismerem. És valószínűleg nem csinálnám azt, hogyha nem találkoztam volna vele. Na, akkor... Tehát a példaképek is nagyon jók. Tehát én Matt Dillahunty, van a Rationality Rules, Cosmic Skeptic, tehát van egy pár olyan YouTuber, akik szerintem nagyon komoly munkát tesznek bele. Ezek zászlóvivők, ez oké. De még mindig azt mondom, hogy nem sorakoznak föl mögéjük. Nem sorakoznak föl, te sem sorakoztál föl. Itt ülök. De érted, miről beszélek? Ez oké, hogy a gondolkodását formálják embereknek, ez tök jó, ez oké. De nem fognak össze ezek az emberek. Nincs ateista, akármi jó, magyar ateista társaság valóban létezik,
de úgy Isten igazából nem... Nincs Pride. Igen. Nincs ateista Pride, hogy ebből most már elég igen. volt. Igen. Az emberek hűítéséből, meg butításából, meg stb. A Csopiba éppen ezt dobtam be, hogy most ugye a foci VB-n tudjuk, hogy én legalábbis nem követem a VB-t, de ugye talán hallottatok róla, hogy most van ez a szivárvány színű, a kapitányok ilyen szivárvány színű szalagban mentek ki, és akkor ebből volt. Nem hallottad? Hát nem egy foci. Jó, oké. Ez Magyarországon nehéz is. Utoljára 86-ban voltunk ki a VB-n, szóval de hogy ez most a focitól független, hogy van egy ilyen hogy mondjam, kiállás, hogy szivárvány színű zászlóban megy ki a csapatkapitány. És akkor én arra gondoltam, hogy milyen színű zászló lenne, vagy milyen színű karszalag lenne az ateista karszalag, vagy mi lenne rajta. Vagy, hát az a karszalagokkal szerintem vigyázni. De ugye történelmen soha nem vezet egy jóra. Nem, az van, hogy a kapitányt egy karszalag jelzi a fociban. Világos, tehát persze, hogy most ez most tényleg ne vigyük el olyan irányba, ami most félrevinne, hanem én arra gondoltam, hogy például Katarban ugye nem csak a melegek ellen, vagy melegek vannak elnyomva, hanem például az ateizmus az halállal büntethető. És ebben a szövegösszefüggésben, ha belegondolunk, akkor érdekes, hogy nincs kiállás ez ellen. Tehát és akkor itt bejön ez egyfajta válasz arra, amit mondasz, hogy valóban nincs egy olyan összefogás, ami mondjuk a meleg mozgalmaknál van. Én nem azt mondom, hogy karszalaggal kell, ezt nem mondom azt, hogy és mindenképpen Pride kell, csak megállapítom, hogy nincs ateista Pride, és lehet, hogy kellene, nem tudom, igen, nem tudom, mi a jó eszköz. A Pride sem valami ellen szól, tehát ugye az nem arról szól, hogy most akkor a heterók azok pusztuljanak, hanem hagyjanak élni. Hát, hogy mondjuk pontosan miről szól, azt nem tudom, mert hogy talán beszéltünk is már róla itt a szünetben, hogy nem biztos, hogy ma már ez egy jó ötlet, mert épp ellenkező hatást válthat ki. No, de még, ha nem is ezt a módszer, de valami hasonló kiállás mindenképpen hiányzik. Egy közös kiállás. Hogy valóban. Hogy megmutatni, hogy tömeg vagyunk, és nem pedig azok a hulladék, akikkel bármit meg lehet tenni, azzal, hogy a vallást ilyen téren népszerűsítik, hogy gyakorlatilag az iskolákban már gyakorlatilag nem csak vallásoktatás zajlik, de sokkal messzebb mennek egészen pici korban. Saját szememmel láttam, úgyhogy ez sajnos van benne tapasztalatom. Ez sajnos nem biztos, hogy jó irány, de erről már majd legközelebb beszélünk. Én pontosan, és ezért nem is azt akarom behozni, ez jó vagy nem, és megint ez egy másik beszélgetés lenne. Az viszont egyfajta, megint egy válasz a kérdésedre, hogy tényleg nincs, mint hogyha nem lenne egy komoly diszkuszió, hogy mik a jó eszközök. Nincs. Nincs. Akkor mi lenne jó, és akkor erről viszont tök jó lenne beszélni, hogy mi az, amit viszont úgy gondolunk, hogy vállalható is, és hatékony is lenne. Nagyon jó. Ez egyfajta, igen? Ha egy pillanatot még szabad. Szerintem van egy olyan probléma is, hogy mintha két különböző típusú ateista lenne. Az, aki látja, hogy mik a problémák, hogy tényleg kellene tenni a vallás ellen, hogy kiálljunk az ateisták jogaiért, és van az a élni és élni hagyni típusú ateista, aki így elvegetálgat, de nem foglalkozik így ezekkel a mélyebb kérdésekkel, hogy mit kellene tenni. Beszéltem, hogy valaminek a hiánya. Tehát az, hogy azt mondom, hogy ez nincs, azzal nem tudok felmutatni valamit, vagy nem tudom, értitek-e, tehát egyszerűen nem tudom menni jobban mondani, hogy ami a nem vannal nem tudsz operálni. Igen. Tehát tudsz operálni azzal, hogy valami van, és akkor feltűzöd a zászlódra, fölvarod, és akkor engedheted a zászlót, és akkor tök jó. De az, hogy valami más nincs, azzal nem nagyon tudsz operálni. Az hogy? Tehát hogy állítasz mögé embereket? Nagyon nehéz. Úgy igen, hogy ugyanazt gondoljuk, de nem gondoljuk ugyanazt. Igen. Itt kezdődik a probléma. Azzal lehetne operálni, hogy ugyanazt gondoljuk embertömegekkel, valószínűleg több százezer, több millió emberrel, még akár Magyarországon is el tudom képzelni a milliós tételt, de egyszerűen nem tudod ezeket az embereket egy zászló mögé beállítani, mert nem ugyanazt gondolod tökéletesen. És így nagyon nehéz. Itt így, amiről beszélt a vallás, megmondja, hogy ezt kell gondolni, itt meg szabad gondolkodókról van valahol szó. Lehet, hogy lehetne egy olyan 12 pontot, vagy legalábbis egy ilyen igénylistát szülni, ahol átgondolnánk, hogy mik azok a követelések, vagy
Na, hát már Bibliát fogunk én, és 12 pontot. De 12 pontot lehetne, hogy mi legyen nyolc azon a nem listán, hogy mit tudom én most szerintem mondok valamit. Szerintem 2 kőtáblára véssük föl. Az lenne az igazi. Az eredeti lenne. Stílusos lenne rendkívül módon. Az első pár törjük össze, és majd egy 2.0-ás verzió legyen a hivatalos. Mindenképp. De még lehet, hogy a Vörös-tengert ketté kéne választani, mert az azért látványos lenne, nem? Valami ilyen Pride-ot, és akkor ott vonulni föl. Jó, akkor egy utolsó kérdés tényleg, hogy most már lezárjuk ezt a történetet, egy kicsit vidámabb vizekre evezve. A vallásos emberek nagyon sokszor azt mondják, ugye rengetegszer elhangzik, untam már Csabó is ezt mondjuk, hogy zuhanógépen nincs ateista, mert hogy ugye, amikor valaki halálközeli állapotba jut, akkor aztán biztos, hogy Istenhez elkezd imádkozni, mert akkor aztán tuti ott felad mindent, és csak az egy marad neki, és akkor... De hol tévednek ebben a kérdésben az ateisták? Kérdezem tőletek. A teljesen nyilvánvaló kérdés, csak hogy ti mit gondoltak erről, ezt szeretném tudni. Ahogy alapvetően az se teljesen világos, hogy ez a kérdésük vagy kijelentésük ezt mire akar rámutatni. Tehát, hogyha én ott vagyok egy ilyen stressz szituációban, nem tudok normálisan gondolkodni, épp azon aggódom, hogy mennyi időm van még hátra, és ekkor csak vágyvezérelt gondolkodásból mondjuk, hogy elkezdek hinni Istenben, ez miért jelenteni azt, hogy valós? Mondom, azért, mert hogy van benne, sajnos van benne ismeretanyagom, azért, tehát itt arra részére céloznak a dolognak, nem is az Isten hit a lényeg, hanem a mennyországban való. Tehát, hogy te nem fogsz meghalni. Tehát, hogy te akkor azt kezded el gondolni, hogy nem fogsz meghalni. Ha megtérsz, ha imádkozol. Azáltal mennyországba jössz majd, reménykedhetsz benne, hogy megbánod a bűneidet, meg stb. Ugye, az összes ezzel járó herceutcát elvégzed, azért, hogy ha majd megtörténik a baj, akkor te a mennyországba kerüljél, tehát nem halsz meg. Tehát nem szűnsz meg létezni, a lelked nem szűnik meg létezni, hanem egy mennyországba kerül, tehát ezáltal így megnyugvást kapsz. Jó, szóval akkor ez csak azt jelenti, hogy az emberek tovább akarnak élni a haláluk után. De attól még, hogy szeretnénk valamit, az nem feltétlenül van úgy. Hát ez az ettől, hogy a mi fejünkben az úgy, az még nem feltétlenül lesz úgy. És amúgy az is érdekes, hogy meg lehet ezt fordítani, hogy a vallásos ember is kétségbe van esve, hogyha lezuhan a repülőgép. De miért van kétségbe esve, amikor ő pontosan tudja, hogy várja a mennyország? Hát igen, ez az ösztön, tehát ugye az élet elvesztése, az egy ösztönös, tehát ösztönösen fél az ember tőle, és ezt a kérdést valószínűleg nem teszik föl maguknak, hanem azonnal reflexen elkezdenek imádkozni. Te mit gondolsz erről? Mert látom, hogy nagyon csóválod a fejed. Mert hogy én nem azért töltöttem az 52 évem, vagy 51 évemből annyit, hogy ott az egy-két perc alatt, amíg ez lezajlik, ott nem hiszem, hogy komolyabb átértékelésre egyáltalán időm lenne, nem, hogy motiváció. Csak imádkozni, én imát elnyomnál, nem? Arra gondolnak. A Joe Pesci majd talán segít, nem tudom. Az van, hogy én egyszer voltam olyan helyzetben, amikor megbillent a repülőgép, és nem sokkal a felszállás után az előző gépnek a légőrvényébe kerültünk, és ettől egy ilyen nagyon hirtelen... Az kemény lehetett. És azért is kemény, mert azt az ember tudja, hogy közel vagyunk a föld, tehát hogy ott kevés idő van kikorrigálni, tehát ott azért tojtam be, mert hogy az volt, hogy hűha, itt nincs sok idő, mert hogy ez fönn történik, akkor ott még nagyon sok mindent lehet csinálni. De szerencsére, hála Istennek, volt egy nagyon gyors ilyen billenés, majd visszanyerte az egyensúlyát a gép, tehát igazán maga az esemény az 1 másodperc volt. A mellettem ülő hölgy így a kezemre és azóta nekem megmaradt egy rossz érzésem tehát volt is egy ilyen repüléstől való de a kérdés, félelmem. hogy akkor most tulajdonképpen akkor tettől és én azt tudom mondani, hogy én csak azt tudom mondani, hogy ebből a megélésből én mindenre gondoltam, de az, hogy ezeken a kérdéseken nem. Hát ott az ember azt nézi, hogy hol van akkor odafigyeltem, hogy hol van a vészkijárat, meg ilyeneken gondolkodik az ember, és hogy milyen pozícióban legyünk, amikor becsapodunk, hogy bármi esélyem legyen. Sokkal inkább ilyen kérdések voltak a fejemben, őszintén szólva. Meg megvigasztalni a mellettem levő hölgyet, úgyhogy mind a ketten be vagyunk tojva, tehát leginkább ez volt. Tehát csak egy túlélési ösztönüdbe, igazából. Abszolút. Erre van időd.
Nincs semmi más. De egyébként ott vannak még ők nagy tévedésben, hogy tételezzük, hogy rengeteg időd van, és tényleg nem tudom, azt mondja a pilóta, hogy most aki úgy van, az kezdjen el imádkozni, mert mit tudom, oké, hogy még 8000 méterre vagyunk, de jobb, ha elkezdnek, mert tud valamit, amit ő muszáj ezt így, hogy aki úgy érzi, akkor az most már lassan kezdhetné ezt a dolgot kivitelezni, meg már így van függőlegesbe a gép, meg stb. Most már azért lehet sejteni, hogy ott komoly gond van. Én azt gondolom, hogy ott tévednek ők óriásit, hogy ateistának lenni, az nem egy, és ez nagyon jó, ezzel visszautalnék arra, amit nem is tudom, hogy ezt itt mondtad a műsorban, vagy előzetes beszélgetésben, hogy amennyiben ez ideológia, vagy amennyire ez ideológia. Tehát, hogy ateisták lenni, az nem egy puszta ideológia. Az sokkal bonyolultabb dolog ennél, és én azt gondolom, hogy egyfajta, és nehéz ezt ezek után a kérdések után, miután ezeket megvitettük, hogy Puzsér, meg stb., hogy én azt gondolom, hogy egyfajta szint. Mondhatjuk, hogy intelligencia szint, vagy értelmi szint. De hogy egyfajta szint ezt elérni. Amit abból látok, nekem talán a szünetben beszélgettünk róla, hogy én hogyan jutottam ide. Tehát az ateistaság, én sehogyan nem jutottam ide. Én mindig is ez voltam. Nem is eszembe nem jutott más, mert egész kicsi gyerekkoromban elolvastam a Bibliát, ugye a nagyanyám kezembe adta, stb. Volt időm elolvastam az egészet, a nagy Bibliát, stb. És már akkor is teljesen automatikusan úgy olvastam, hogy ez nevetséges, meg ez mese, meg stb. Meg ez nem is eszembe nem jutott egy pillanatig sem az, hogy én ilyen butaságokba higgyek. És láthatóan ilyen sok ezer éve megtörtént dolgok voltak ott leírva, és láthatóan eszembe sem jutott, hogy akkor ott nekem ezzel bármiféle dolgom van. Azon túlmenő, hogy egy érdekes könyv. Tehát, hogy egy könyv, mindig könyvként kezeltem. És én nekem nem kellett ide eljutnom erre a szintre, én valamiért itt voltam azonnal, de egyébként is voltak olyan dolgok, amikben a megnyilvánulásaim azt mutatták, hogy 12-14 évesen értelmesebben fogtam fel a dolgokat, ezt egyébként privát csatornán is el szoktam mondani, értelmesebben fogtam fel dolgokat, mint bizonyos felnőttek. Ezért gondolom azt, hogy ez egy szint, meg az összes többiből, amiről itt beszélgettünk, hogy van, aki úgy jut el oda, hogy gyerekkorában így szocializálják, mondjuk vallásosnak, de felnőtt korára eljut oda, hogy igenis látja, hogy ez nincsen rendben, és ez is itt hibázik, tehát ez nem. Tehát eljut erre a szintre. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy szint is. És bizonyos szint fölött nem megyünk egy bizonyos szint alá, itt tévednek. És ez most, jó, oké, én tudom, hogy hangzik, de ez így van. Tehát eszembe sem jutna sem megtérni, sem imádkozni, semmi ilyesmi. Félteném a tyúkszaros életemet, valószínű, hála az égnek nem voltam ilyen szituban, nem nagyon keveset repültem, de mondjuk az olyan volt, hogy halálközeli élmények azok voltak. Rettetes volt, hát 254-es szárnyon. Legrosszabb, tehát azt aztán senkinek, már most kivonták őket, nem tudom javasolni senkinek, de a lényeg az, értitek, hogy én szerintem eszébe sem jut ilyesmi egy ateistának. Eszébe jutna bármilyen szituációba, azt, hogy mondjuk imádkozz. Tehát annyira egyértelmű. Nem jutna eszembe se hóférkéhez, se héttörpéhez, se a vasorúbábához imádkozni, se a nagy spagetti szörnyhez imádkozni. Pont ennyire nem jutna. Eszembe sem jutna. Tehát itt tévednek óriásit, én azt gondolom a vallásos emberek, hogy ők azt gondolják, hogy ez csak egyfajta, ők ezt is szinte valóban vallásnak gondolják. Igen, tehát egyfajta vallásnak. Nem ők így felsorkoznak, emberek kész, de nem, ez sokkal több ennél. Igen. Innen nem mész lefelé. Van nekem egy hasonló dolgot is mondhatok, hogy ha van egy mondat a vallás, akkor bármi. És hogyha behelyettesíted az Istent mondjuk télapóra, vagy spagetti szörne, vagy mit tudom én. Egyébként ez ugyanúgy mi van, hogy az nagyon tetszett, azt nem hallottam még, mi van, hogy kigyógyulsz a rákból, tehát hogy mi helyettesített, hogy ez ugyanez a behelyettesítés, hogy nagyon sok ilyen ellenér, vagy bármilyen vallási irányultságból jövő sztorit, mondást, ha kicseréled a nagy spagetti szörny, mondjuk az Isten, és hogy ha érvényes marad a mondás, akkor az egy érvényes mondás volt. Ha nem marad érvényes, akkor valószínűleg az eredeti sem volt az. Igen. Ennyire egyszerű. Ez így van. Na, hát azt gondoltam, hogy ez így a végére egy ilyen laza kis könnyű téma lesz, de úgy néz ki, hogy ezt is sikerült komolyan kitárgyalni. Nincs egyszerű téma. Nincs egyszerű téma ezekben a témakörökben. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek erre a beszélgetésre, a nézőinknek is köszönjük a figyelmet, minden jót!